Hello, hello, szia, üdvözöllek! Az én nevem Huszár Ottó. Maradj velem ebbe a videóban, és kövesd ezt a gondolatmenetet, látni fogod azt, hogy miért érdemes foglalkozni a turizmussal, és azt, hogy hogyan tudsz plusz bevételeket szerezni a turizmusból, illetve, hogyha szeretnél olcsóban nyaralni, ingyen nyaralni, kicsit kiváltani egy kis munkával ezeket a pénzeket, amit nyaralásnak szükségesek, akkor mindenképpen érdekes lesz számodra, szóval maradj itt velem. Ugye vannak utazási irodák, akik fizetnek akkor, amikor feléjük irányítunk potenciális érdeklődőket, nyaralókat, utazókat, és hogyha rajtunk keresztül irányított ember foglal egy nyaralást az utazási irodánál, akkor minket az utazási irodá jutalék formájában megfizet, és hogyha ezt sokáig csináljuk, akkor lényegében egy úgymond otthoni munkát tudunk végezni, és nagyon szép bevételekre tudunk szert tenni ezzel. Mutatom a részleteket is, hogy hogyan is kell ezt elképzelni. Oké? Most én nem fog belemenni nagyon a részletekbe, mindenféleképpen, hogyha érdekel ez bővebben, akkor iratkozz fel ugye a hírlevél csatornámra, és akkor folyamatosan fogok róla beszélni többet, szóval bővebben fogok elmondani dolgokat. Lényegében annyit tudnod kell itt a legelején az, hogy az utazási irodák ajánlataiban benne vannak olyan marketing költségek, amiket te meg tudsz kapni. Ugye mit tartalmaz egy nyaralás? Tartalmazza ugye a repülőjegyet, tartalmazza például az ellátást, ez reggelivel, vagy vacsorával, vagy all-inclusive ellátást akar, tartalmazza ugye a feladott podgyászt, vagy a hoteltranszfert, ugye reptértől a hotelhez, hoteltől vissza a reptérre, nyaralás végén, és tartalmaz úgymond egy marketing költséget, egy affiliate költséget, amit te meg tudsz kapni jutalékként, hogyha segítesz az utazási irodáknak ezeket az ajánlatokat, nyaralásokat, utazásokat eljutatni emberekhez, illetve embereket ugye az utazási irodához irányítani. Szóval így tudsz dolgozni egyébként a social médián, a Facebookot használva, az Instagramot használva, illetve a TikTokot használva erre. Oké, hogyan néz ki ez például? Hogyha egy család le akar foglalni egy nyaralást, és rajtad keresztül foglalódik le az a nyaralás, akkor téged, ugye, ahogy az előbb is mondtam, megfizet az utazási irodák, konkrétan 3,2%-át fizetik ki a nyaralásnak. Most itt random módon Törökországot írtam be, mert nem igazán szerettem volna ezzel elhúzni az időt, hogy most mit keresünk, hogy keresünk. Itt most beírtam konkrétan Törökországot, Budapest indulással 2 főre, földobott egy csomó utazási lehetőséget, itt nem is állítottam be külön, hogy most all-inclusive ellátással legyen, vagy 4 csillagos legyen, stb. Ezeket mind-mind külön ugye be lehet állítani. Kétféleképpen szoktam én is dolgozni, ugye egy automatizált online rendszert használok arra, hogy az ügyfeleket elérjem, hogy utazókat, nyaralókat érjek el. Erre én létrehoztam egy képzést, ahol meg tudod tanulni, hogy hogyan kell ezt működtetni. És mutatom konkrétan azt is, hogy milyen bevételeket tudsz szert tenni, hogyha téged ez érdekel. Random módon itt van például ez a 2.333.344 forintos Royal Alhambra Palace 5 csillagos szálloda Ultra All-Inclusive ellátással, 2 felnőtt, 2 gyermek, 11 éjszaka, 12 nap, budapesti indulással, feladott podgyasszal, hoteltranszferrel az árba természetesen, és ennek te meg tudod kapni a 3,2%-át, ennek a 2.330.000 forintnak, 333.000 forintnak konkrétan, és ez én kiszámoltam, mondom pontosan, 74.667 forint. Ennyit kapsz, szóval majdnem 75.000 forintot fizet ki az utazási iroda, mint jutalék, azért, hogyha rajtad keresztül egy ilyen szállás, egy ilyen utazás foglalódik le. Oké, ez random módon volt, természetesen van, aki kevesebbet fizet egy ilyen nyaralásért, van, aki sokkal többet is fizet, mert mondjuk meg őszintén azért jó mélyen is a zsebükben tudnak nyúlni az emberek. És egész évben megy a turizmus. Gondolj bele, biztos vagyok benne, hogy szeretsz nyaralni, mindenki szeret nyaralni, és hogyha lemész az Adriára, vagy lemész Olaszországba, vagy Spanyolországba, vagy Görögországba, teljesen mindegy, és kimész a tengerpartra, akkor láthatod, mennyi ember, sőt magyar ember, rengeteg magyar ember utazik, nyaral, ezekből az emberekből pénzt tudsz keresni, de csak elég, hogyha lemész a Balatonra, vagy kimész Ferihegyre, és megnézed, hogy mennyien repülnek napi szinten, ezekből az emberekből te pénzt, nem mindenkiből, de nagy részéből pénzt tudnál keresni, és nekünk elég ennek a nagy tortának egy kicsike szelete ahhoz, hogy úgymond jó tudjunk élni, meg lehessen élni ebből a munkából, otthoni munkából, fogalmazzunk így. Oké? Úgyhogy ha érdekelnek a részletek, akkor iratkozz fel a hírlevél csatornámra,
Konkrétan információkat fogok kiküldeni arról, hogy hogyan tudod ezt megtanulni, hogyan tudsz a turizmusból ilyen formában pénzeket szerezni. Ez csak egy példa arra, hogy hogyan lehet pluszbevételekhez jutni az online térben a turizmusból. Legyen nagyon szép napod, várom a jelentkezésed. Hello, hello, szia, szia!